Tülökvár, esti mese, népmese. Egyszer volt, hol nem volt, még az óperenciás tengeren is túl, az üveghegyeken is túl, még azon is túl, ahol a kiskurta farkú disznó túr, túl onnantól, innen innenen innen élt egy igen-igen gazdag király. Egyszer ez a király, amint ott ült unatkozva a palotájában, elgondolkozott, hogy milyen nincs még neki. Számlágatni kezdte hát az ujján először is azt, hogy milyen van. Hát volt aranyvára, ezüstvára, rézvára, vasvára, kővára. Hohó -ho, kiált fel egyszer örömében, még nincs tülök váram. Nosza maga elé parancsolja minden szolgáját, és meghagyja nekik erősen, hogy járják be az országot Hencidától Boncidáig, parancsolják meg a lakosoknak, hogy a világ minden részén levő tülköt hordják a vár udvarára. Mihelyt a szolgái ezt az erős parancsolatot kihirdették, az országban lakó emberek széltében hosszában, ki kocsin, ki szekéren hozták a temérdek sok tülköt, néhány nap alatt annyira szaporodott a tülökasztak, hogy a sok tülök a vár udvarát még a toronynál is magasabban elborította. Ekkor aztán a király azt a töménytelen sok-sok tülköt mind belehányatta a tiszába. Majd ha egytől egyig megázik, tovább mondom.